következő kísérletünkben a rész kémiai tulajdonságát fogjuk vizsgálni különböző minőségű és töménységű savakban. Ehhez szükséges mennyiségű anyagokat kimértük előre kémcsövekben. Én nagyon kis mennyiséget használunk részből, és adunk hozzá hígított sósavat. Ugye a sósav az nem oxidáló hatású sav, és egyelőre semmilyen változást nem tapasztalunk. Félretesszük a kémcsövünket, nézzük a következő, a hígkénsavval való reakcióját. Teszünk bele egy keveset. Üveg tetejét, és itt sem veszünk észre egyelőre semmilyen változást. Félretesszük a kémcsövet. A következő kísérletünkben töménysavítromsavat teszünk. A részhez. És azonnal látunk egy barna színű gáz képződést. A következő kémcsőben pedig töménykénsavat helyezünk. Ugye óvatosan bánjuk, hiszen tömény oxidáló savakról van szó. Jelöljük. Tehát belehelyeztük a tömény kénsavat, látszólag semmilyen változást nem tapasztalunk. De próbáljuk melegíteni ezt a tömény kénsavat tartalmazó és rezet tartalmazó oldatot. És melegítés hatására reakció megindulását tapasztaljuk, gázfejlődés történik az oldalban, ugye ennek a gáznak nincsen színe. Na most, ha összehasonlítjuk a négy képcső tartalmát, akkor azt vehetjük észre, jaj. Azt láthatjuk, hogy a réz híg savakban nem oldódik, tömény savakban pedig oldódik, tömény salétrom savakban ilyen nitrogén, barnászínű nitrogén dioxid, és töménykén savakban pedig szintelen gáz képződik.